Sziasztok! Végülis akkor sajnos az előbb lemerült a telefonom, úgyhogy abban maradt a felvétel, de hát következik most a láb, aminek a horgolását én közben természetesen befejeztem. Amíg itt beszélek, addig a mintát fölírom, hogy a lábnak a horgolása hogy néz ki. Amit fontos tudni, hogy ennél a mintánál nem egyformán horgoltuk meg a két lábat, azért nem, mert az egyik oldalon 4 sor helyett, tehát az egyiket végig horgolom színtől színig, a másiknál 8 szemmel többet kell horgolni. Ez azért van, mert még a karjánál ide alulra középre tettük a színváltást, hogy elrejtsük, és emiatt kellett másképp horgolni. Itt pedig ugye nem tudjuk a színváltást így középre tenni, mert ez előről is csúnya lenne, meg hátulról is csúnya lenne, ezért úgy kell megoldani, hogy a legkevésbé látszódjon, hogy ahol a színváltás van, ott hajtjuk félbe. Itt a sort pont úgy fejezem be, tehát ez jó is. Elől lesz a rövidebb, hátul a hosszabb fele része a horgolásnak. Itt viszont, ha itt fejeztem volna be, akkor pont a hátsó rész lenne a rövidebb. Tehát ahhoz, hogy ez belülre kerüljön ez a színváltás, akkor pont hátul lett volna rövidebb, már pedig ott kéne hosszabbnak lenni egy picit a lábnak, mivel előre áll a varrás miatt. Ezért ott az egyik oldalon még plusz, ugye 8 szemet hozzá horgoltam. De ez úgyis le lesz írva a leírásba. Hogy hogyan varjuk föl a lábakat, ami a fontos, ugye, hát van ennek ennek a gömbnek egy pozíciója, mégpedig a két kar által. Tehát mi tulajdonképpen ezt most ebbe a szögbe fogjuk fölvarni. Így. Ez most így nem látszik, nem tudom úgy mutatni, hogy jó legyen, de ezt képzeljétek el, hogy ez most így a keresztbe van pont. Pont keresztbe, és pont a közepétől. Jó, ide fölrakjuk a másik lábat is, úgy ügyelve, hogy a hosszabbik fele kerüljön ugye hátra. És figyeljetek arra, hogy megint nem jó, mert most hogy van már? Tehát ha belülre kerül a színváltás, mégsem, na mindegy, szóval nem az a hosszabb, na mindegy, akkor is így fogom ide varni. Majd arrébb csúsztatom csak így jön ki. Az előbb már leellenőriztem, és akkor jónak tűnt. Jó, tehát mi a fontos, megpróbálom beállítani. Itt van a két karja, és ugye ehhez képest keresztbe varjuk föl a két lábat, így fektetve. Jó, mutatom így. Tulajdonképpen a közepére varjuk fektetve. Egyébként van egy másik videó is, amit már megcsináltam a Kék Macinál, csak gondoltam, hogy ne kelljen másik videót keresgélni, megmutatom inkább itt is, és fölvarom itt is, hogy ez itt viszont egybe legyen meg. Na most elkezdjük varni, ezt belülről kezdjük varni, akkor ezt szedem le, nyilván amíg leszedem, amíg a varrás történik. Hát, hogy fordítva raktam fel, az előbb megnéztem, és jó volt. Bocsánat, csak még tényleg nekem is ez egy kis fejtörést okoz. Ha tényleg szépen akarom, ez a színváltás itt van, és ennek ez a hosszabb fele, akkor lehet, hogy az előbb rosszul tűztem föl. És azért nem stimmelt. Jó, és akkor a másiknál pedig... Aha, így lesz a jó, igen. Fordítva tűztem föl az előbb. Tehát az a lényeg, hogy ugye itt hosszabb, az egyik fele hosszabb, az kerüljön fölülre. Jó, és akkor belül van a két színváltás. Így. Tehát így lesz a jó. Tehát, hogyha ezt most így megnézzük, egy kicsit csálén tűztem ide. Jó, tehát azért ezt így érdemes megnézni, hogy a két kart mellé teszed,
és nyilván se elé, se mögé ne menjen a lába, hanem szépen ebbe a vonalba. Igen, most lesz a jó. Tehát ide a közepére tesszük, ennek a gömbnek a közepére. Ha felhúzod a két kezét, akkor pedig így fog pont ülni. Jó? Na, akkor most jöhet már tényleg remélem a felvarrás. Kicsit ezt lejjebb húzzuk. És kezdjük mondjuk ezzel. Nincs nagy jelentősége egyébként, hogy melyik lábával kezditek a fölvarrást. És ugyanazzal a módszerrel, amivel eddig is vartuk a karokat, szépen öltésről öltésre, kicsit nagyítok, de nem sokat, mert ebben már úgyis profik vagytok, ha már felvartátok a kart, meg a fejet is a testhez. Szépen öltésről öltésre, ugyebár most csak itt ezt a hátsót varrom ide. Innen jött ki középről a szál, akkor ugyanoda öltök vissza, és megyek a következő szembe. Jó. Itt is megint szépen megyünk sorba. Szemről szemre. Kicsit itt ilyen tumultus van a szemeknél, mert sok szaporítás van, kicsit nehezebb varni. Talán. A harmadik szembe. Jó, erre figyeljünk, hogy itt ez a tényleg megmaradjon a karnak a közepe felé az irány. Ha kell még egyébként egy végcélt és gombost űzhettek ide, tehát hogy például mondjuk így, hogy ezt lőjétek be, hogy akkor lesz irányba egyenesen mondjuk a lába. Mert ez itt közben egy kicsit elmászhat, hiába van oda tűzve. Jó. Oké. És mintha oda nőtt volna ez a láb. Olyan szépen fog kinézni. Egy kicsit ezt kitűzitek célul, hogy szépen vartok, és jó a szerszámotok, akkor még nekem se egy kedvenc foglalatosságom, de mivel ilyenkor derül ki, hogy milyen lesz a figura, és hogy fog kinézni, ezért én ezt nem úgy vagyok vele, mint sokan, hogy nagyon nem szeretik a varrást, mert számomra ez az izgi része, hogy milyen lesz a figura készen. Jó, amikor ez megtörtént, tehát a hátsó vonalon végigvartam, akkor átfordítom, így, és szépen erről az oldalról is oda varjuk de a következő soron. Jó, tehát így megfogjuk. Ez lesz ugye elől a lába,